Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, ne aggódjatok, tényleg sniper játék lesz, de ezt lehetett még be akartam rakni, mert egy ilyen elég jó sikerült változat lett. De lényegében íme a kérdéseim, ki próbálta ki a Battlefield egy alfáját, kinek tetszett, amit látott az alfa során, min változtatnátok? Hogyha rajtatok múlna a játék sorsa, mi az, amit szeretnétek, mi az, ami kellemes felüdülés volt számatokra. Kérlek, kérlek, írjátok le a véleményeteket, fejtsétek ki, hogy mit láttok ti ebben a játékban, hol változtatnátok, vagy hol nem, mennyire tetszik, mennyire futott jól a gépeteken ez a játék, milyen videókártyátok van, és hány FPS nyertetek. Azt hiszem, ez Magyarországon nekünk egy viszonylag fontos kérdés, mert nem mindig van pénzünk, hogy az újabbnál újabb videókártyákat beletegyük a gépbe, hogy élvezzük a legújabb játékokat, úgyhogy kérlek, adjátok ki magatokból, azért van ez a videó. Miközben beszélgetünk egy kicsit a sniperekről és a sniper játékról. Nem, aki követi a shooter világot nálam, vagy követte, ugye, mielőtt a Warframe őrület átvette volna, tudjátok, nem vagyok nagy sniper fan, ellövöldözgetek vele, de nem annyira vonzódom felé, és azt kell mondjam, hogy itt a Battlefield ennél nagyon nagy fordulatot vett ez a dolog. Egyrészt ugye meséltem, hogy néha kaotikus volt a pálya a kevés FPS miatt, és ebben a sniper nagyon segített abban, hogy átlássa a pályát, és hát ugye az ember mire számít, mikor Battlefieldnél felveszi a snipert, ugye belenézel a sniper csőbe, ránézel jó távolról, hogy te most meglősz az 1000 méter lövést, és egyszer csak észreveszed. Észreveszed az ellenfelet, és anyád még egy helyben is áll, tökéletesen beméred a távot, egyet lősz, és egyszer csak azt veszed észre, hogy arról a pontról, ahol volt állva az ellenfél, egyszer csak ellaggol 100 métert, és kiderült, hogy valójában mindig is mozgott, csak mivel a szerver iszonyatosan laggol, nem regisztrálta jól ezt az egészet, és egyszer nem tudta szart se lőni távolra. Néha tényleg mázlid volt, akkor meglőtted azt az 1200 méteres lövést, és ez volt a Battlefield sniper-e, közelre viszonylag jó volt, ugye. Na de most éljen a Battlefield 1, inkább éljen a Battlefield 4 Community Test szerveren, létrehozták a 60 Hz-es szervereket, jobb regisztrációt értek el, ez mit jelent a sniperesek számára a mennyországot, végre amit lőnek, el is fogják találni, ez lett a dolog lényeg, és ez nagyon-nagyon jól kijött most ez a Battlefield során. A másik, ami úgy gondolom, hogy nagyon kellett a Battlefield sorozatnak, hogy valahol valamit csináljanak a sniperrel, mert néha olyan szinten ugye sikerélményed van, mikor menet közben lelősz egy embert, és azt nézed, hogy baszki, kb. Felső mellkason lőtted, nyakon lőtted, hogy mi a ráki nem halt bele, és annyira jó, hogy sikerélményed van ezzel kapcsolatban, hogy olyan menet közben kiszeded, annyira gizdán néz ki, és ugye Battlefield eddigi részeinél ez nem volt meg az a sikerélmény, nem volt az meg, hogy lelövöd az ellenfelet, és nem halt bele, és most annyit változtattak a hitboxon, hogy a fej és felső ilyen váll környéki nyak, mellkas felső része környéken, ha találod el, az ellenfeled az halál lesz számára, szóval ha ilyen felső mellkas résztől fejig eltalálod bármiét, az meg fog halni. Az alatt a szokásos, de az alatt is 90 és 80 között fog sebezni valahol, úgyhogy le tud finiselni fegyverrel a dolog lényegét, de azt kell mondjam, hogy ez az MSN apró változtatás nekem például, aki tökéletesen ugye sose tudta eltalálni azt a csúcspontját a fejnek, az tökéletes golyóejtéssel megáldott lövés nem mindig lehetett bevinni, hanem inkább ugye egyrészt a Call of Duty véna miatt inkább a felső mellkas környékére céloztam alapból, de viszont például menet közben viszonylag jól célzok, tehát a fut az ellenfél, jól tudom bemérni, és annyira jól esett volna, hogyha néha beadja azt a killt, hogy menet közben belehal az ember. És itt most beadta. Szóval rengeteg olyan
tök jó érzésem volt ettől az egésztől, hogy ott fut az ember, így kinéztem, piflőtt is belehalt, mert hogy sikerült meglőnöm azt a nyaki részt, azt a felső mellkasi részt, és emiatt az egész játék egy nagyon kellemes fordulatot vált, úgyhogy lehet, hogy nem fog futni sok FPS-sel a BF4, jó, itt mediumon játszok, ugye arra lőtte be alapjáról a készítők, vagy a laptop magát, tök mindegy, alapból erre, de egy lovon még nyerek-e plusz néhány extra FPS-t, és annyira, és nem minden pálya lesz ennyire intenzíven megterhelő, mint ez, mert ez grafikailag iszonyatosan intenzíven megterhelő, gondolom, és lehet, ki lehet hozni sniperrel egy nagyon kellemes játékot, nem beszélve arról, hogy a sok-sok intenzitás közepette, azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon így lelassította a játékot, és átláthatóvá tette. Szóval aki keresi azt az első világháborús lövészárok feelingű játékot, azt a kis lelassítottabb világháborús játékot, ha keresed, akkor valószínűleg a snipereket nagyon-nagyon fogod szeretni. Kíváncsi vagyok, hogy lehetséges lesz-e, és nagyon-nagyon, én nagyon speciál, nagyon-nagyon szeretném, hogy lehetséges legyen az a változat, hogy nincsenek rajta mesterlövész távcsövek, mert aki emlékszik annak a régi Call of Duty-kra, az bolt action rifle, ez egy lövetőek, felhúzod, mindig lősz, és benne vagy az akció közepében, az egyszerűen felemelő tud lenni, úgyhogy én nagyon-nagyon remélem, hogy ezt le fogják venni, mint lesz opció, hogy leved róla a mesterlövész távcsöveket, és akkor úgy esetleg jobban támogatni az akciót, egy aktívabb sniper szerepet részvenni, egy aktívabban részvenni a támadásba, és tényleg így össze van téve a két kezem ez iránt, hogy hát alig várom, hogy egy ilyen geverrel lőhessek, csak mesterlövész puska nélkül, és akkor távoltól, középtávon, közelre igazából egy lövéssel gyakorlatilag el lehet intézni egy ellenfelet, hogyha ügyesen lősz, vagy ne te, ha az ellenfél még le is van sebezve, akkor az, amit itt láthatatok ebben a jelenetben, az egyszerűen halál, és ez, ha ez benne lesz ebbe a játékban, hogy mesterlövész távcső nélkül lehet lőni mesterlövész fegyverekkel, akkor szerintem nagyon sokan fognak sniper mellett dönteni, egy nagyon-nagyon sok pályán, azt kell mondjam, és ekkor egy kicsit talán jobban balanszba helyeződik ez a játék, talán nem lesz olyan sok camp, hanem inkább az emberek választják ezt az opciót, hogy így lehessen lőni ezek a fegyverekkel, mert ha valamiért szeretem én speciál a második világ, az első és a második világháborút, azok ezek a fegyverek voltak, ezek az egylövetők, ezek a rugósak, felhúzhatós fegyverek miatt szerettem, mert ezek tényleg megkívánták azt, hogy megfontold a lövésedet, hogy mikor lövöd el, és hogy taktikusabban vágj bele a pályába, nem úgy, hogy gépfegyverre berolsz, az ami esik új puffon, nem, egy kicsit megtartsd a távolságodat, józan ésszel meghatározd a taktikádat, és úgy nyomolj be. Nagyon remélem, hogy ez lesz, és a sniper fasza, a sniper nekem itt tetszik. Azt kell mondani, hogy első játék MV2, Modern Warfare, Call of Duty Modern Warfare 2 óta, azt mondom, ahol az ott sem nagyon kedvetem a snipereket, csak jók voltak, valamiért szerettem őket, de ez a játék most így számomra a sniperekben, és azt mondom, ez nagy szó az én szótáramban, kifejezetten jó és élvezetes játékot tudott nyújtani. Quickscope lehetséges, Dragscope lehetséges, minden ilyen scope úgy néz ki, hogy nagyon is lehetséges a játékban, és ez egy plusz extra pozitívum, mert gyorsabban tudsz lereagálni dolgokat, például ennél a jelenetnél itt is, gyakorlatilag, és egyszerűen jónak néz ki a sniper. Addig is köszönöm a figyelmet, sziasztok!